Tévhitek és buktatók amerikai ingatlanvásárlással kapcsolatban, és hogy lehet őket elkerülni. Az egyik leggyakoribb tévhit az, hogy ingatlanvásárlással letelepedési engedély jár, vagy akár zöld kártya járhat. Ez sajnos nem így van. Vannak olyan vízumtípusok, ahol megfelelő befektetéssel van egy zöld kártyához vagy letelepedési engedélyhez vezető út. Ha valaki vesz egy kisebb családi házat vagy egy társasházat, az önmagában nem ad alapot arra, hogy letelepedési engedélyt kapjon valaki. 2. A finanszírozás. Ez meglepően egyszerű, nagyon sokan nem tudják, vagy nem is hallottak róla, hogy külföldiként, magyarként lehet akár már 25% önrésszel ingatlant vásárolni hitelre. 30% önrésszel már egyáltalán nem kell semmiféle kereseti bemutatás, kereseti igazolás, sem Magyarországról, sem máshonnan. Ha az ingatlan hitel jó kezedben van, ez egy elég frappánsan megoldható dolog. Ezeknek az ingatlan hiteleknek az ügyintézését mi teljes körben intézzük, és nagyon-nagyon sok sikeres hitel van mögöttünk. Ezeknél a hiteltípusoknál azt kell tudni, hogy az ingatlan kiadási árából befolyt összeg nagyjából kell, hogy fedezze az ingatlannak a havi kiadásait, amelyben benne van a közös költség, ha egy társasházról beszélünk, ha nem, akkor csak az ingatlanadó, biztosítás, mivel kell, hogy legyen biztosítás egy olyan ingatlanra, amin ingatlan hitel van, tehát közös költség, ha van, biztosítás, ingatlanadó és a havi részletfizetése a lakáskölcsönnek. Nekünk ez a fő munkaerőnk, mi teljes körű ellátást nyújtunk ez ügyben, nagyon sok éves tapasztalattal. Egy praktikus megjegyzés, a törlesztő részlet levonásához amerikai bankszámlára van szükség, Revolut és Wise erre sajnos nem alkalmas, a számlanyítást időben előre el kell intézni. A harmadik téma, amiről külföldi ingatlanvásárlók általában nem tudnak, hogyha társasházban vesznek ingatlant, akkor Surfside-on, Miami Beach egyik részén történő tragédia, amikor összeomlott egy társasház. Azután megszigorították a szabályokat, és most új törvények vannak. Kell egy milestone inspection, bizonyos korú és magassági épületekben, ami 3 szint vagy a fölötti, kötelező műszaki bevizsgálást kell átesni minden 10 évben. Ez egy kicsit bonyolulmasabb, de nagyjából ez a lényege. Kötelező tartalékalap, reserve study-nak hívják. A társasháznak a törvénye előírja, hogy megfelelő tartalékképzést a jövőbeli karbantatásra muszáj begyűjteni. Ez azt jelenteti, hogy a közös költségek megemelkednek. Ha van viszont olyan felújítás vagy javítás, amire az épületek nincsen költségvetése vagy tartaléka, akkor hozhatnak egy special assessmentet, ami általában egy egyszeri speciális közös költség, amit vagy egy részletben, vagy egy bizonyos időintervallumban, részletekben ki lehet fizetni. Itt a tanácsom az, hogy társasház vásárlása előtt mindenképpen időben kérjék ki a lakóközösség pénzügyi kimutatását, reserve study-t, és ha nincsen nekik tartalékuk, vagy nem szednek be elég tartalékot, akkor ez egy intőjellel. A negyedik téma, ami általában nem tiszta egy külföldi ingatlanvevőnek, a rövidtávú kiadás szabályai. Sokan azzal a céllal vásárolnak Floridában, hogy az ingatlant rövid távra kiadják. Itt viszont arra kell figyelni, hogy több helyről ezt szabályozhatják. Ha egy társasházban vesznek ingatlant, akkor maga a lakóközösség megszabhatja, hogy ki lehet adni rövid távra, és ha az ingatlant, és ha ki lehet, akkor milyen rövid távra. Vannak olyan épületek, ahol minimum 30 nap kiadás van, vannak olyanok, ahol kétszer lehet egy évben kiadni maximum, és különböző variánsok, vannak olyanok is, ahol naponta ki lehet adni az ingatlanokat. Ezt előre meg kell nézni. Ezen felül a városi önkormányzat is szabályozza, hogy milyen városrészben mi a minimum kiadási időintervallum. A kulcskérdés az az, hogy ezt előre meg kell tudni, hogy ki lehet adni az ingatlant rövid távra, és ezt nem az eladótól kell megkérdezni, ennek utána kell járni. Mi ebben is szívesen segítünk. A következő téma, amire nagyon sokan nem tudnak addig, amíg el nem akarják adni az ingatlanjukat, az a FIRPTA. Ez egy olyan adószabály, ami külföldiekre vonatkozik, hogyha külföldiek el szeretnék adni magánszemélyként az ingatlanjukat, akkor nagyon sok esetben, erre vannak kivételek, de nagyon sok esetben 15%-ot az ingatlan eladásakor az árási cég vissza kell, hogy tartsanak 15%-ot a vételárból, és ezt később vissza lehet igényelni az adóhatóságtól, de a visszaigénylés macerás lehet, hónapokig is eltarthat, és szakértőt kell bevonni általában hozzá. A következő téma az, hogy magánnévre, vagy pedig cégnévre vegyük az ingatlant. Ez mindenkinek saját döntése, de több előnye is van cégnévre ingatlant venni. Egy 2 vagy több tagú LLC, vagy egy akár már egyszemélyes corporation általában nem FIRPTA köteles, erről megint bővebben tudnak tájékozódni nálunk, és egy cégnévre vett ingatlannak vagyonvédelmi előnyei is vannak. Amit még itt meg kell jegyezni, hogy külföldi vásárlók esetében egy LLC vagy corporation, tehát egy cégnévre vett ingatlannak nincs különösebb akadálya a finanszírozásban. A következő, ami nem teljesen világos egy külföldi ingatlanvásárlónak, az a tulajdoni lap biztosítás vagy tulajdoni jogbiztosítás. Ezt a biztosítást a vevő az ingatlan megvásárlásakor köti meg, és ez arra ad biztosítást, hogyha valaki esetleg utólag igényt támaszt az ingatlanra, legyen szó korábbi elzálogokról, örökösi igényről, egyéb jogi teherről,
akkor ez a biztosítás ezeket fedezi. Azonban, ami még kevésbé közismertebb, hogy vannak kivételek a biztosítás alól. Kivételek lehetnek szolgalmi jogok, a fejlesztő vagy lakópark által előírt korlátozások vagy kötelezettségek, amik aztán a tulajdonlappal együtt kerülnek bejegyzésre, felmérési eltérések, ha a telek tényleges határai nem egyeznek a nyilvántartottakkal, engedély nélküli építési munkák, ahol esetleg az előző tulajdonos vagy az előtte levő tulajdonosok egyike engedély nélkül épített hozzá az ingatlanhoz, ez sok esetben az új tulajdonos terhelheti, annak ellenére, hogy ő már így vette az ingatlan. Amire még ki kell térni, az az átutalási csalások. Az ingatlan tranzakciók során elkövetett utalásos csalások évente több $100 millió kárt okoznak az USA-ban. A módszer nagyon kézenfekvő, cyberbűnözők feltörik vagy a ügyvédi irodának, vagy a tulajdonlatbiztosító irodának az e-mailjét, és saját maguk banki információt küldik el az utaló félnek, ezért nagyon-nagyon fontos az, és az alapszabály, hogy minden utalásnál telefonon fel kell hívni azt az embert, akit már ismer, annál a cégnél, akit ismer, és leegyeztetni a banki utalási adatokat, mielőtt utalnak. Ami még talán nem világos sok ingatlanvásárlónak, hogy a befektetési kalkuláció az nem csak úgy működik, abban nem csak az van benne, hogy kiadom havi X dollárért, és ebből a törlesztő részlet az havi Y dollár. A törlesztő részlet mellett még van közös költség, biztosítás és ingatlanodó, amivel számolni kell. A következő megálló az állapotfelmérés. Egy alapos állapotfelmérés, ami home inspectionnek hívnak itt, olyan problémát is feltár, amit szabad szemmel vagy első ránézésre nem lehet megállapítani, akár vízkár, penész, tetőállapot, elektromos rendszer, vízvezeték, és Floridában még termeszhangyák is szóba jöhetnek. Összefoglalva, ingatlanvásárlásnál a következőkre kell odafigyelni. Ingatlanvásárlásból nem következik letelepedési engedély, a finanszírozás és az ingatlan átadás viszonylag egyszerű és interneten megoldható 100%-osan. A lakóközösség szabályzatát mindig át kell olvasni előre és elkérni a budgetjüket, tehát az évi költségvetésüket. A FIRPTA adószabályra előre számolni kell, nem utólag, amikor eladásra kerül az ingatlan, és a tulajdonlapot át kell nézni, és át kell nézetni egy olyan szakértővel, aki jártas annak az átvizsgálásában, és a kivételeket is meg kell rajta nézni. Amennyiben kérdésetek van floridai ingatlanvásárlással, vagy ingatlan hitelekkel, ami a mi fő szakterületünk, vagy pedig tulajdonlap átírásokkal, ami szintén a fő szakterületünk, bizalommal forduljanak hozzánk, a tájékoztatás teljesen ingyenes, és nagyon szívesen segítünk. Köszönöm figyelmeteket, és találkozunk a következő videóban.